Jó reggelt kívánok ezen a szép napos, bár meglehetősen hűvös reggelen. Arra gondoltam, hogy meghívom Önt egy rövid sétára, és végre úgy fogunk beszélgetni, hogy nem csak ülök és mesélek. Talán az én, mondhatni régebbi generációmból még vannak, akik emlékeznek Vitrai Tamás műsorára, a Csak ülök és mesélek sorozatra. Nos, ez alatt a séta alatt végre nem a Brexitről fogunk beszélgetni, hanem arról, hogy ha már itt maradtunk az Egyesült Királyságban, akkor van rá lehetőségünk, hogy ingatlanhoz, házhoz vagy lakáshoz jussunk, hello kutyus, a brit kormány segítségével. Tehát meglepő módon a brit állam segít nekünk, magyaroknak is abban, hogy ingatlanhoz jussunk itt az Egyesült Királyságban, tehát nem kell megijedni a Brexittől, hanem nyugodtan nézzük meg, hogy milyen lehetőségeink vannak. Nagyon fontos, hogy ugyanazokat a támogatásokat megkapjuk bevándorlóként, mint a tőzsgyökeres britek, nincsen semmiféle megkülönböztetés, diszkriminálás. Ezt fogom most Önnek ez alatt a séta alatt elmesélni részletesen, hogy ne kelljen egy életen át albérletben laknunk, mert ugye azért nem egy szerencsés dolog, hogy albérletet fizetünk. Tehát van megoldás arra, hogy ingatlanhoz jussunk kedvező állami és banki feltételekkel. Arról nem is beszélve, hogy ha már ingatlannal rendelkezünk, akkor egészen biztos, hogy nem lesz semmi problémánk az esetleges Brexit után sem, amiről ugye sokat beszéltem, hogy meg lehet kérdőjelezni, mert egyelőre úgy néz ki, hogy semmi nem lesz belőle. Nagyon fontos, hogy a jelenlegi helyzetről, rendszerről fogok beszélni, és arról sem teljesen átfogóan, hisz gyakorlatilag időben az semmiféleképpen nem férne bele. Ami nagyon fontos, és én azt gondolom, hogy erre valószínűleg sokan nem gondolnak, hogy tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy külföldiek vagyunk, vagy angolok vagyunk, az sem számít, hogy van-e tartózkodási engedélyünk, vagy állampolgársági papírunk, tehát útlevünk, bármi megvan, nekünk semmi ilyesmi nincsen, és mégis sikerült nekünk is ingatlant vásárolni most már több mint 10 évvel ezelőtt, de a jelenlegi helyzetet most megnéztem, és a jelenlegi rendszer is ugyanúgy megengedi ezeket a lehetőséget, és megadja mindenkinek, aki ebben az országban tartózkodik és dolgozik. De gyakorlatilag én azt gondolom, hogy a legfontosabb, hogy menjünk föl a governmentnek, tehát a kormánynak az oldalára, és van ott egy olyan oldal, hogy On Your Home, All Schemes, tehát gyakorlatilag ott megmondják az összes olyan lehetőséget, elmagyarázzák nekünk az összes olyan lehetőséget, amivel találkozhatunk, és tulajdonképpen ezek közül válogathatunk, hogy milyen formában szeretnénk tulajdonképpen előre haladni lakásvásárlással, vagy ingatlanvásárlással, házvásárlással kapcsolatban. Én azt gondolom, hogy ez rendkívül fontos, mert tulajdonképpen sokkal jobban járunk, hogyha a saját hitelt fizetünk, mint hogyha valahol bérelnénk. Tehát ugye ezt mindenkinek magának meg kell néznie, mérlegelnie kell. Mi gyakorlatilag a második év után, amikor ide költöztünk, úgy gondoltuk, hogy itt maradunk, és akkor el is határoztuk, hogy inkább saját hitelt fizetünk, mint hogy egy albérletet fizessünk. Tehát én azt gondolom, hogy érdemes ezt megnézni. A rendszer maga úgy van kitalálva, hogy mindenki jobban jár, hogyha magáit fizeti, mint hogyha bérelne valahol. Néhány példát szeretnénk most elmondani, nem tudom átfogóan elmondani, hogy miről is van szó, de a néhány példából látható, hogy milyen segítségek vannak. Ami nagyon fontos, hogy ezeket úgy hívják, ezeket a scheme-eket, programokat, hogy help to buy, tehát segítenek abban, hogy ingatlanhoz jussunk hozzá. De nagyon fontos, hogy például lehet venni új építésű házakat, lakásokat, rendkívül jó támogatási, állami támogatási rendszerek. Tehát most, ami nagyon fontos, hogy azokról beszélünk, hogy állami támogatási rendszerek, tehát hogy akár magyarok vagyunk, ilyen formán is megkapjuk az állami támogatásokat, még úgy is, hogy nincsen meg az állampolgárságunk, tehát ez egy nagyon fontos dolog, és hitelt is természetesen kapunk a banktól. Ami rendkívül fontos, ugye, hogy itt nem úgy működik, hogy bemegyünk a bankba, és akkor megpróbálunk ismerőst keresni, hogy adjanak nekünk hitelt, hanem tulajdonképpen az úgynevezett credit history-nkat nézik, hogy mennyire fizettünk rendszeresen, számláinkat mennyire vagyunk megbízhatóak, és ilyen formán, tehát munkáltatói igazolást sem kérnek, vagy megkérdezik, hol dolgozunk. Tulajdonképpen vállalkozóként is lehet hitelt fölvenni, meg munkavállalóként is. Nagyon fontos, hogy be kell bemutatni munkavállalóként néhány havi munkabért, illetve vállalkozóként az elmúlt 2 évnek adóbevallását. Tehát van az újépítésű házakra, lakásokra, az úgynevezett new build home-ra való támogatás. Aztán van az első ingatlanunkra is, úgy hívja, hogy first time buyer, tehát fontos megnézni a first time buyer scheme-eket is, tehát támogatási rendszer. Aztán
meglepően, de akik tanácsi lakásban laknak, ők is tulajdonképpen egy idő után a tanácsi lakást megvásárolhatják, rendkívül nagy kedvezménye. Ez megint sok mindentől függ, hogy hol van az ingatlan. Londonban másabbak a támogatási rendszerek, nem Londonban több mint 70 ezer font a támogatás, London körül megkapják a kedvezményt akár 100 ezer fonttól is. Tehát aki tanácsi vagy állami lakásban lakik, azokat is meg lehet egy idő után vásárolni, tehát segítenek mindenkit, hogy hozzájusson az ingatlanhoz. Illetve lehet a következő rendszert is használni, hogyha az állammal közös tulajdont akarunk szerezni, tehát ezt úgy hívják, hogy shared ownership, tehát gyakorlatilag az állam és mi közösen vásárolunk egy ingatlan. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag amikor majd eladjuk az ingatlant, akkor ugye meg kell osztoznunk az állammal, tehát ő is megkapja a részét belőle, vagy amikor úgy gondoljuk, hogy kifizetjük a hátra lévő banki hitelt, akkor is a bankot is, illetve az államot is ki kell fizetni. Egy nagyon jó példa erre az úgynevezett Help to Buy, amikor gyakorlatilag újépítési ingatlanról van szó, akár lakásról vagy házról, amikor 5% depozitot, tehát 5% előleget kellett tennünk a vásárlási árnak, ami rendkívül jó, én azt gondolom, és a maradék 95%-ot pedig megosztjuk a bank, illetve az állam között. Tehát itt jön szóba az, hogy az állam segít nekünk, hogy ne kelljen olyan óriási nagy hitelt fölvennünk. Például, tehát a hátralévő 95%, vagy 5% ugye az, amit mi előleként leteszünk, tehát a hátralévő 95%-ot meg tudjuk osztani úgy Londonban, hogy 40% hitelt, állami hitelt kapunk hozzá, máshol lesz 20% állami hitel, tehát ez azt jelenti, hogy az ingatlannak az 55%-a lesz banki hitel, ugye, hogyha Londonban vásároljuk, és ha máshol, akkor pedig 75% lesz a banki hitel, de mondom, ezeket megkapjuk, tehát gyakorlatilag, ha rendesen fizettük a számláinkat, nagyon fontos, hogy az állami támogatást gyakorlatilag 5 évig nem kell fizetni. Tehát ez egy óriási dolog, hogy 5 évig gyakorlatilag az állam azt mondta, hogy gyerekek, addig nyugodtan pihenjetek, fizessétek csak a banki hitelt nekünk, ne fizessetek semmit, és akkor így könnyítünk nektek, könnyebben hozzájutok az ingatlanhoz. Majd az 5 év után 1,75% éves kamatot kell fizetnünk a banknak, de akkor se törlesztjük még ugye a hitelt, amit adtak, mert lehet az is, hogy tulajdonképpen mondtam, hogy ugye állami közös tulajdonban vagyunk, tehát akkor kell majd nekik azt visszafizetni, amikor eladjuk az ingatlant, vagy kifizettük a hitelünket, tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy nyugodtak lehetünk e felől. Illetve ami nagyon fontos, hogy a banki hitelek azok általában olyan 2% körül mozognak, tehát rendkívül kedvezményesen támogatják az ingatlanvásárlást, nyilván az újépítésűeket leginkább, legyen ez ház vagy lakás, de a használtakat is támogatják, tehát ott is jók a hitelek, tehát mondom, olyan 2-től indul fölfelé 4-4,5% közötti banktól függően. Tehát én azt gondolom, hogy a legfontosabb üzenet, hogy senki ne jegye meg attól, hogy most itt vagyunk Angliában, és akkor vagy Egyesült Királyságban, és nem tudunk ingatlanhoz jutni. Tehát ugyanúgy ingatlanhoz fogunk hozzájutni. Tehát végre nem csak a Brexitről beszélünk, hanem másról is. Hát bízom benne, hogy hasznos információkkal szolgálhattam önnek is. Amennyiben valakinek, ismerősének, barátainak, rokonának szüksége lenne ezekre az információkra, kérem önt is, hogy ossza meg, ahol csak lehet ezt a videót. Nagyon fontos, hogy ha már ugye itt ragadtunk az Egyesült Királyságban, akkor is van megoldás, hogy állami segítséggel hozzájussunk saját ingatlanunkhoz, akár újépítéséhez, akár használthoz, mint ahogy azt már korábban részleteztem. Remélem, hogy hasznos információkkal szolgáltam önnek, és akkor várom az esetleges kérdéseket, addig is minden jót kívánok. Sok sikert a vásárláshoz, és hát kellemes időtöltést és türelmet az ügyintézéshez. Baráti üdvözletem küldöm, Zsolt.